Megint Bob 2.0, most megpróbálom belelökni abba a gödörbe. Hello! Aj! Nem akartam! Aj! Na hát... Aki másnak vermetás. Szó szerint. Maga esik bele. Hello mindenkinek, én Gibi vagyok, és köszöntelek titeket egy újabb Minecraft videóban. A mai videóban egy újabb modot fogok nektek bemutatni. Ezúttal a Delta Lucky Block modot. És hát egy elég szép Lucky Blockot kapunk. Nagyon tetszik, nagyon jól meg van csinálva, és nagyon jól kihasználja ezt az új 3D-s modellt. És tényleg rajta van a Delta is egyébként minden oldalán. Úgyhogy tényleg egy nagyon-nagyon király Lucky Blockról lesz szó. Már nagyon rég vártam ezt is, hogy bemutassam nektek, mert tényleg egy nagyon király Lucky Block lesz, majd meglátjátok. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszeni fog majd ez a videó. Hogyha örültök, hogy ismételten egy Lucky Block mod kerül bemutatásra, és szeretnétek még további Lucky Block bemutatókat, akkor azt mindenféleképpen jelezzétek a videó alatt egy lájkkal, és írjátok meg kommentben, valamint osszátok meg a videót ismerőseitekkel. És ha ti is ki szeretnétek próbálni ezt a Lucky Blockot, akkor a letöltési linket megtaláljátok a leírásban. És akkor szerintem vágjunk is bele, ahhoz, hogy lecraftolhassátok ezt a Lucky Blockot, szükségetek lesz 4 darab lime zöld festékre, 4 darab smaragdra és egy Lucky Blockra, és akkor kapni fogtok egy ilyen nagyon szép kis Lucky Blockot. És akkor nézzük meg, hogy mit kapunk a mai videóban. Hát egy konkrét smaragd szettet, ugyanis ha megnézitek az item ID-jét, akkor azt írja, hogy Delta Emerald Boots, tehát ez a Lucky Blockhoz tartozik, illetve ez a kard is. Úgyhogy ez lesz most a mai felszerelésünk. Hát legalább olyan erős, mint a gyémánt, de lehet, hogy még erősebb is, és még kapok bányász gyorsaság 2-t is. Jó, valamint kapunk 32 normál szerencséjű Lucky Blockot, illetve 18 nagyon szerencsés és 18 bal szerencsés Lucky Blockot. Igen, ez most megint egy nagyobb Lucky Block, ezért van ilyen sok Lucky Block a ládákban. Mostanában nem is mutattam be kisebb Lucky Block modokat. Na de se baj, viszont szerintem akkor vágjunk is bele. Már nagyon kíváncsi vagyok erre a Lucky Blockra, úgyhogy nézzük. Itt is van az első, még egyszer mondom, hogy bámulatosan jól néz ki szerintem ez a Lucky Block. Oké, könyvek. Jó, következő. Na ez viszont sokkal érdekesebb. Egy üveg penge, nagyon törékeny és 20 attack damage is van rajta, ami azért elég erős. Na most gondolom, ha megütök vele egy mobot, akkor azonnal eltörik. Igen. Tehát ezt már nem is tudom használni. Jó, hát igen, tehát tényleg elég törékeny. Ó, és egy kút már is így a harmadik Lucky Blockból. Valóra vált a halál kívánságom. Futás! Oh, rég volt már ilyen kút mod bemutatókban, mostanában nem nagyon találkoztam ilyennel. Ja, nem vagyok éhes. Hát az probléma. Oké, nézzük tovább ezen a szép kis tisztáson. Valamiért picit laggolok most, nem tudom, hogy mi lehet az oka. Minden esetre nézzük tovább. Ó. Oh. Na most végig menjünk az összes klasszikus Lucky Block csapdán. Na jó, nézzük tovább. Ide jövök ebbe a kis sötét zugba, mert nem tudom, tetszik. Egy olló. Egy sniptasztikus Delta. Élesség 5-ös enchant, hatékonyság 20 és gyengéd érintés 1. És ez Trip személyes ollója. Hát nem tudom, ki ez a Trip. Viszont azt tudom, hogy ezzel iszonyatosan gyorsan tudok kijutni mindent. Ja, és megkapom a, ugye, a levélblokkokat, igen. Jó. Oké. Érdekes. Na, egy potion. Egy rejtély potion. Dobj rá a barátaidra. Hát, én a magam barátja vagyok. De jó. Lassúság, gyengeség, bányászfáradtság, émelygés, vakság. Csak is a legjobbak. Na jó. Még láttam a saját füstömet. Jó, hát elég lassan haladunk. Nézzük tovább. Smaragdalmák. Három smaragdalma. Na, ezt megkóstoljuk. Gyorsaság 2, erő 2, viszont nem sokáig, de ez nagyon király, tök jó, ki van egyensúlyozva. Ezzel plusz damage-et okozok, vagyis ezzel a karddal, hát nem tudom, egy olyan 15 damage-et legalább tudok okozni, pedig alapból csak 10-et okoz. Egy enchanting table. Hoppá, igen, egy simán enchanting table. Érdekes. Az életkard, illetve az élet sisak és az élet cipő. Viszont ezek nem annyira jók, mert csak 7-et sebb ez a kard is, úgyhogy nem fogom fölvenni, de... Nagyon király, akkor ezek szerint rengeteg különböző szett is van a blokkban. Na, egy újabb potion, megint egy rejtély potion, viszont ezt meg kell inni, úgyhogy szerintem ez viszont jó lesz. Hát nem, pontosan ugyanaz, mint az előző. Na jó, eddig nem volt sok szerencsénk, de hát erről szól a Lucky Block. Ó. 50 életereje van a... De ne vérnek, az durva. Oké, kapott egyet a ló. Ó, úristen, de távolra tud lőni. Ez elég közkedvelt ellenfél egyébként a Lucky Block modokban, ez a repülő szellemlovas.
Gyere ide, azaz. Kapja. Oké. Okay. Most már meg akarom ölni, legyen valami sikerélményem. És dobott valami nagyon királyat. XP palackokat dobott. Au! A szellemlovas lövöldözik rám, Ghost Rider. Viszont kicselezem a lövéseit, és közel kerülök hozzá. Jó sok életere van, várjál már! Most kéne megenni az almákat. Bár eddig valószínűleg meg fog ölni. Várjál, most lő egyet, most nem tud lőni. Aha, és most van rajtam erőeffekt. És ezzel meg tudom ölni, nice! És ellopta a fejét, ú de király. Várjál. Ah, oh, és itt tényleg itt van, és Fire Protection 10, úristen. Még Hades lángjai sem tudják sebezni a viselőjét ennek a fejnek. Illetve kaptam a lótól 16 enchanting palackot, XP palackot. Az nagyon király. Ez egy tök jó boss fight volt, és hát ilyen mini boss fight. Oké, okay, tetszik, hogy meg lehet kapni a fejét, ez nagyon király. Ó, Bob 2.0. Hello. Ó, és Thorns Enchant van rajta. Na jó, együk meg a másik almánkat is, ad nekünk egy kis erő boostot, és többet tudok sebezni, ha már 6-os sebzek. Viszont ha meg... Köszönöm szépen! Ez milyen kard? Hát 8,25, nekem jobb kardom van, ez 10-et sebez, de azért ez is nagyon király. Élesség 1, sújtás 4, izzett lábúak veszedelme 5, hátradökés 1, törhetetlenség 3. És mit tud a páncél? Ez lehet, hogy jobb, mint a, ami most van rajtam. De nekem tetszik ez a páncél, ami rajtam van, úgyhogy én nem fogom most ezt fölvenni, pedig elég csábító. Nem, most nem. Most jobban tetszik, ami rajtam van. Hát igaz, hogy tele vagyok nyilveszőkkel, de attól függetlenül sokkal jobb. Na, megint egy mystery bite-tal, ezt már nem fogom meginni, srácok, mert már rosszul jártam vele többször is. Még egy kút, oké. Okay. Valóra vált a kívánságom. Ó, hát ez az alap lucky blokkos drop, smaragd, gyémánt, arany, lazurit. Csupa jóság. Oké. Okay. Au! Ja, azt hittem, hogy nem kapok semmit. Kicsit később érkezett a gyémánt blokk. Na, akkor tegyük erre a lucky blokkot. És ez megint egy mystery bájtal. Mennyi bájtal van ebben a lucky blokkban? Igen. Oké. Okay. Egy flint and steel. Mégpedig... a Zippo Delta, és Fire Aspect 5 van rajta, Trip személyes gyújtója. Hát jó, oké, okay. Elég random dolgok vannak. A szerencse rámosolyó Gibbire, mindenki jó szerencsét kap, és kaptam regeneráció 2-t 2 percig. Hát akkor gondolom ezt minden más játékos megkapta volna, mert ezek a dropok így működnek. Oké, okay. Megint Bob 2.0, most megpróbálom belelökni abba a gödörbe. Hello! Aj! Nem akartam! Aj! Na hát... Aki másnak vermetás... Szó szerint... Maga esik bele. Jó, hát akkor legalább egy kicsit szórakoztassuk itt egymást. Megpróbálom megölni megint. Hát igen, srácok, ezért nem kell rosszat akarni másnak, mert... tisztátok meg a levét. Oké, okay, következő. Na ez is egy új set. De nem tudom, hogy milyen. Az árnyék szett, és ez mennyi sebez? Csak 5-5. Hát pedig egész jól nézett ki. Nagyon király. Hát, nekem jobb kardom van, úgyhogy sajnos ezt nem tudom fölvenni. Kaptam egy lucky blockot a lucky blockból. Egy szerencsés lucky block? És kérdőjel van a luck helyén. Oké. Okay. És egy lópáncél. Hát ez tényleg szerencsés volt, bár még nincs lovam, de... attól függetlenül szerencsés, ezt kicserélem a kaját. Na. Nem, azt oda, úgy, azt meg oda, köszönöm. Oké. Okay. Enderpörlök és tojások. Érdekes kombináció. Igen. És egy sima lucky block. Már nincs helyem, és ez is egy ilyen kérdőjeles lucky block. Nem tudom, mennyit bénázok. Oké. Okay. Jó, horgász volt, hát ez megérte. Oké. Okay. Már csak 9 normál szerencséjű lucky blockunk van, és megint egy mystery potion. És a szokásos kis gyémánt blokkos torony. Jó. És megint, az igen. Mennyi az esély erre? És nyilvesszük. Na ez mi? Még ilyet se láttam. Az energiakard. Killing spree, és 17-et sebez. Hát akkor ezt le is cseréljük, srácok. De király, ezt nézzétek meg. Nagyon durván néz ki. Mint egy ilyen
túl erős mágnes, vagy nem tudom. Jó. Püf. Nem, bocsánat, ki kellett próbálnom. Nem. Nem. Ja, de még nincs csákányom. Hát igen, ez... ez lehet, hogy probléma. És mennyit kaptam? Most viszont Resistance 2-t kaptam 2 percig. Oké. Okay. Viszont ezt a többi játékos is megkapta volna. Ó, és egy Lucky kereskedő. 4 gyémántért ad egy Lucky blokkot. 5ért egy Enchanting Table-t, 7 gyémántért egy enchantolt aranyalmát, 5 smaragdért 5 gyémántot. Egész korrekt falusi volt, és az utolsó normál szerencséjű Lucky blokk ugyanazt adta, mint az előbb. Oké. Okay. Hát akkor nézzük a nagyon szerencsés Lucky blokkokat, srácok. Plusz 80 szerencse. Ó, és Dinner Bone. És kaptam egy fejjel lefele kutyuskát. Gyere velem egy kicsit. Legalább nem leszek egyedül. Jössz? Oké. Okay. Nézzük tovább. Ó, egy kapa, mégpedig az Infini Hó. Tehát a végtelen kapa, igen, ugye unbreakable, tehát törhetetlen, és élesség 5 van rajta, tehát még fegyverként is lehet használni, viszont nem fog elkopni, vagyis örökké lehet kapálni vele. Ezzel teljesültek is egyébként az álmaim, egy végtelenségig működő kapát kaptam. Most pedig kaptam gyorsaság 2-t, 2 percig, viszont ugye ezt a többi játékos is megkapná. Tök jó. Tudsz lépést tartani, kutyus? Nem? Lehet, hogy már is megunta a társaságomat. Most pedig... Ó, megint gyorsaság 2-t kaptam. Jó, hát ezek tényleg nagyon szerencsés Lucky blokkok. Ó, és egy új falusi. Egy beaconért ad egy alfa gardot. A 100 attack damage, te jó isten! Az istenek kardja. Élesség 10, sújtás 10. Ízlet lábúak veszedelme 10, hátradok is 5, fire respect 5, looting 5, unbreakable 30. Azt a mindenit. Nether Starért... Ó, megkapjuk a lightos verzióját, ez csak, 70, csak 75-öt sebez. Dragon Eggért ugyanazt, gyémántért smaragdot. Oké, okay. Hát ez egy nagyon király falusi volt itt. Nagyon tetszett. Jó, és megint egy Mystery Potion. Na de akkor várj, hogyha ezt Lucky Potion, én nagyon szerencsés bájitalból kaptam, akkor biztos jó effektek vannak rajta, nem? Hát nem! Sose higgyetek a Lucky blokkoknak, srácok. Ezt már megtanultam az évek alatt. Jó, nézzük tovább. Ó, és megint megkaptuk ugyanezt. Kíváncsi vagyok, hogy... Aha, ez ugyanannyi sebez, nincs rajta semmi változtatás. Egy ásó. Digvorzak Delta. Élesség 5. Hatékonyság 20 és gyengéd érintés 1. Trip személyes ásója. Ó, igen. Hát ez nagyon király. Ez nagyon tetszett. Oké. Okay. Ó. Oh. Hello. Jó. Nézzük tovább, ez tök jó volt. Vas cuccok, hát nem igazán cserélném le a smaragd páncélomat, és kaptam erő 2-t 2 percig. Igen, és megint egy ásó, ez ugyanaz, igen. És ugyanazok az enchantok is. Egyébként fegyvernek is egész jó, mert 7,25%-ot sebez, ami jobb, mint a gyémánt kard. Ó, oh. És Trip Daring csatlakozott a játékhoz. Ó, oh, ő készítette az Omega és a Delta, tehát ezt a Lucky blokkot is, és megkaptuk a fejét. Akkor az ő nevét láthatjuk itt mindig a fegyverek alatt, hogy Trip személyes ásója, meg még itt láttam valahol, most pont nem látom, de voltak ilyenek egyébként. Fura feje van. Oké, visszaveszem a sisakomat. Jó, és akkor van még jó néhány Lucky blokkunk, 6 darab szám szerint, és megint megkaptuk ezt a metszőollót. Gyémánt cipők. Sima gyémánt cipők, oké. Okay. Még több smaragdalma, az jöhet, mert már elfogyasztottuk az előző adagot. Ender pearlok és tojások. Vas cuccok, és az utolsó Lucky blokk. Mi ez egy fénykard? 25 damage! Hát akkor ennyit az energiakardról. Van egy lézerkardom, srácok. Hát nem gondoltam volna, hogy még ez is van a Lucky blokkban, egy lézerkard, és hát fénykard. Bocsánat. Mindig a malacokat sebzem, szegény malacok. Jó, akkor visszamegyek a ládához, és akkor lepakolom ezeket, és utána megnézzük a bal szerencsés Lucky blokkokat. Nagyon tetszik ez a blokk, olyan szép textúrája van. Oké, okay. Na hát akkor itt most elég sok mindent le tudunk pakolni, mert nagyon sok mindent szereztünk. Hoppá! Ezt oda, hogy nem tudom, mi történt, igen. A smaragdalmákat szerintem megtartom, mert azért elég királyak. És akkor nézzünk meg 18 nagyon bal szerencsés, mínusz 80 szerencsével rendelkező Delta Lucky blokkot. Oké. Okay. Jó, nézzük.
Haj, ne, rögtön így kezdjük. Gyerünk, azaz. Valahol van, ott van víz a közelben, oké. Okay. Gyorsan mielőtt elégünk, gyerünk, fuss már! Ajaj, lehet, hogy nem lesz meg. Azt hittem, hogy odaérek, de... Ajaj, kezd szoros lenni. Gyerünk, fuss már, miért vagyok ilyen lassú? Oké. Okay. Úristen, két szívvel éltem túl. Na jó. Nézzük a következőt. Ó, Gibi aktivált egy fordított teleport csapdát, mindenki figyeljen. Tehát gondolom mindenkit kidobott volna a világból ez a blokk. Az durva. Na még ilyennel se találkoztam, ez is nagyon király, hogy a bedrock alá rak minket. Na ne, most erről fog szólni az egész. Ajaj, menj, úsz már, miért vagy ilyen lassú? Úristen, nem tudok kijönni. Na, jó, talán még elérek a vízig, de már nagyon kevés életerőm van. Menj, 3 szív, 2,5, 2, másfél, 1. Oh. Hú, oké. Okay. Közel volt. Jó, ez mint ilyen mystery potion. Aha, most már nem fogom meginni, vagy magamra dobni. Ó, oh. És rámosolygott a szerencse, és kaptam egy kérdőjeles lucky blockot. Na most, ha egy bal szerencsés lucky blockból kaptam egy kérdőjeles lucky blockot, akkor nem biztos, hogy adulnom kéne. Ja, hát igen. Vakság, lassúság és silverfishek, illetve a szokásos fakard. Jó, én megpróbálok eljönni, csak nem látok semmit. Ez meddig tart? Még 20 másodperc. És nagyon jönnek. Miért én gyors? Ja, mert én vagyok lassú. Hát igen. Ez így viszonylag logikusnak tűnik. Tisztán olyan így, mint egy horror pálya, vagy horror játék, mert ott szokott ilyen kevés látótávolság lenni. Na, még 5 másodperc, akkor most már ezt nem vágom ki. Menj innen! Oké. Okay. Jó, ja, viszont este van, hát igen, az mondjuk probléma. Oké. Okay. Jó, akkor ez nem kell, nézzük tovább. Az újabb balszerencsés lucky blokkokat is, megint kaptam egy kérdőjeles lucky blokkot, amiből kaptam egy botot. Köszönöm szépen. Igen. Ne, de miért? Ennyire szereti a készítő ezt a láva csapdát? Nagyon durva. Oké, okay, fussunk. Na most ezt már nem biztos, hogy meg tudom csinálni, mert... Ajaj, két élet. Ajaj, Silverfish vagy mi az Endermite, megint egy élettel éltem túl. Ajaj, szerint ezek most... Ó, oh, köszönöm, Tinnerbone megölte. Megmentette az életemet. Jó, nézzük a következőt. Ó, oh, és aktiváltam egy vidör csapdát minden játékoson. Menj már innen! Ne! Még úgyis meg fogok halni a vidőrtől, de... Oké. Okay. Még 17 másodpercig tart, hát igen, ez... Ez eddig tartott. Kutyuskám, de miért nem teleportál sose hozzá? Nem tudom. Na mindegy. Következő... Ajaj! Fuss! Ah, oké. Okay. Ezt megúsztam karcolás nélkül. Ilyen is ritkán történik. Ó, oh, és egy... Multiteleport csapdát aktiváltam, és mindenkit gondolom felteleportált volna az égbe, akár csak engem. Jó, nagyon változatos csapdák vannak ezek nem tudom, hogy tetszenek-e. Mármint kreatívak, meg minden, csak nem amikor én vagyok az áldozat. Oké. Okay. Ó, Baba Yaga. Szevasz. Ne! Ne! Ez egyébként egy boss, ha megnézitek, rengeteg effekt van rajta. Gyorsaság, regeneráció, ellenállás, tűzállóság, és 100 életereje van. Ne! Megöltem a legjobb barátomat. Megkaptuk Baba Yaga talizmányát. Védelem 3, Fire Protection 3, robbanás védelem 3, lövedék védelem 3. Mindentől megvédi a viselőjét. Ne már! Ne! Na jó. Ezt megérdemlem. Ezt meg fogom várni, amíg itt megfulladok, srácok. Megérdemlem. Megöltem Tinnerbone-t. Ne! Elém ugrott, amikor... Kéne a Minecraft-ba egy... Ezt már nagyon régóta mondogatom, hogy kéne a Minecraft-ba egy olyan frissítés, hogy... A megszelidített állatokat nem tudja sebezni a játékos, mert nagyon szomorú balesetek történnek így. Ez most megviselt. Jobban, mint gondoltam. Na, ezt is megérdemlem. Elfogadom a sorsomat. Bűnös vagyok, úgyhogy megérdemem. Úgy, még meg is könnyítem, tessék. Éges! Oké. Okay.
Jó. Na, hát most hirtelen fordulatot vett ez a videó, már nem vagyok annyira vidám, mint az elején. Jó, kiakasztott egy mob halála azért, ez elég durva. Ó, és egy árnyék zombi, úristen, de gyors! Jó, viszont annyira nem volt erős, 20 életereje volt, és tőle lehet megszerezni ezt a árnyék szettet. Most arra vagyok kíváncsi, hogy ez mennyire erős. Ó, hát ez... Ez nagyon gyenge. Hát ez semmi. Hát ezért halt meg ilyen gyorsan ez a zombi. Oké, olyan, mint a bőrszet körülbelül, és megint aktiváltam egy multividőr csapdát. Na jó, amíg lassan meghalunk, addig még nyissuk ki a maradék 3 lucky blokkot. Talán lesz rá időnk. Hát így nem. Oké, következő... Ó, egy bányafók enforcer. 30 életereje van, oké. Ja, mennek... Igen, oké. És az utolsó lucky block... Ó! Oh. Egy lámpa! Semmi TNT? Ez nagyon meglepő. Oké, ez most furcsa volt. Jó, hát akkor végeztünk a lucky blokkok nyitogatásával, srácok, viszont vannak különböző bosszok is, illetve egyéb egyedi mobok a modban, úgyhogy most ezeket fogjuk megnézni. Volt, amivel már találkoztunk, volt, amivel nem, de gondoltam érdemes lenne megnézni őket. Úgyhogy kezdjük akkor Bob 2.0-val, őt már láttuk, de most azóta kicsit erősebb lettem. Ennyit Bob 2.0-ról, itt van a Spider Enforcer. 30 életerő. Ő már egy kicsit erősebb, mint a másik. Ó, és ez nem dobott ilyen kis sis, vagy fejet. Szeretem, amikor a bosszok eldobják a fejüket. De most nem történt meg. Megint itt van ez a bányapók. Na most valamiért őt nehezebben öltem meg, mint korábban. Jó, együnk egy kicsit. Megmérgezett. Mégpedig 8 másodpercig. Oké, itt van az Ultra Ghast. Úristen. 30 életerő, és nem is tudom visszalőni rá a tűzgolyóit, mert az előbb is átment rajta. Hát őt nem igazán fogom tudni megölni, mert nincs távolsági fegyverem. Most arra vagyok kíváncsi. Várjatok. Hogy mennyi életerőd van? 30? Aha. Úristen, csak 3-at meg 4-et sebzek rajta. Hát nem dobott semmit, azt hittem legalább a fejét ő is eldobja. És együtt estünk le az XP orbbal, ez nagyon gyönyörű pillanat volt. A következő a Blaze Lord. 50 életereje van, erőeffekt van rajta, regeneráció és ellenállás. Hát igen, ezt érzem, mert elég nehezen tudom megölni. Oké. És eldobta a fejét. A Blaze Lord feje, Thorns 1, Fire Aspect 1, Flame 1, és a Nether energiája készítette ezt a sisakot. Oké, csak úgy felveszem, hogy... Tök jó. Nem tudom, miért nagyon tetszik. Oké, nem tudom, de nekem nagyon tetszik, amikor így eldobják a fejüket a bossok. Egy kis jutalom a boss fightért. Itt van Baba Yaga, ugye vele már találkoztunk. 100 életere van, tehát ő azért egy kicsit erősebb. Főleg, hogy mindenféle páncélok is vannak rajta, igen. Ja, ott van a Thorns, igen, és törhetetlenség 10, úristen, illetve itt van a talizmánja is. Jó, a következő a Wither harcos. 50 életereje van a 60-ból, nem tudom miért így érkezett meg közénk, hát nyilván így meghalok, hogyha már le voltam mérgezve. Na de majd most egy igazságos küzdelem, és hát annyira már nem mell neki, már csak fél életereje van. Oké. Okay. Robbanásvédelem 5, törhetetlenség 5. Ez a Wither harcos maragd cucca, és extrém tartós. És itt van a kardja is. Sújtás 5, hátralökés 2, Fire Aspect 2, Looting 3, törhetetlenség 5. Még ez csak 10-et sebez, és eldobta a fejét is. Awakened Wither Skull. Érdekes. Hol van a kicsi zombi? Nem tudom, csak hallottam. Oké. Okay. Jó, a következő a Bacon Overlord. Úristen, mitől vagyok? Ja, hogyha a kezemben van a cipője, akkor gyors vagyok. Érdekes. Milyen fegyvere... Jaj, ez egyből támad? Ó! Oh! Na, ez mondjuk most már egy erősebb ellenfél. Na gyere, megvárom, amíg ide jön. Ha már ilyen gyorsan tud futni. Bár kicsit beszorult. Na, azaz. Gyere, gyere. Feltalál? És fel? Milyen király? Úristen, de gyors, ez túl nem jó így. Ah, oh, úristen. Pedig csak 50 életre van, de biztos nagyon király effektek vannak rajta, meg enchantok a páncélján. Hát csak együtt is. Ó, oh. Mi? Hát már megütöttem. Na, jó.
Oké, megkaptam a fejét. Tízes védelem, úristen. Mi az? Úgy gondolod, hogy vicces a neve? Várja, még meglátnak az ellenfeleid. És megkaptam a fejét. Jó, hát akkor ezt felveszem, mert van rajta Protection 10. Ó, és megkaptam az Overlord Sceptert. A pigmenek királya ezt a nagyságos pálcát használt a harc közben. 21, hát... Van valami különleges képessége? Nincs. Hát akkor nem hiszem, hogy használni fogom, mert a lézerkardom, vagy fénykardom, bocsánat, még mindig erősebb. A következő a szellemlovas, vele már találkoztunk. De attól függetlenül... Ajaj! Először a lovát kell megölni, mert akkor nem tud repülni. Azaz. Tactics. XP palack, köszönöm. Hogy? Gyerünk! Tűzállóság és resistance effekt van rajta, úgyhogy... Ajaj, na várjál! Ó! Oh! Úristen, ez olyan kemény! Várjál már! 50 életerő, ajaj! Ki kell cselezni a lövéseit, mert nagyon trükkösek. Ó, oh, hát ajaj! Na, jó, ez már innentől kezdve elég megalázó! Ne! Na, végre! Oké. Okay. És megkaptam a fejét. Fire Protection 10. Igen, ezt már egyszer láttuk. Oké, okay. A következő Superman. Ja, a vasgól nem, nem? Na, akkor 200 életerő van, akkor ő tud nekem segíteni. Megküzdeni, ki legyen? Legyen az Unlucky, hát nem tudom. Kezdjük sima Herobrine-nal. Figyelem, Herobrine-t megidézték. Úristen, 1000 életereje van. Várjál, oda csalogatom Supermanhez. És van rajta gyorsaság, magasugrás, regeneráció, tűzállóság, víz alatti légzés. Superman! Ne, Superman meg fog halni. Teamwork, teamwork. Úgyhogy csak kettőket sebzek rajta. Kép. Aranyalma, vagyis hát, na hát ezt jól lepozoroltuk, smaragdalma. Oké, okay, Superman feltartóztatja, de nem fogja sokáig bírni. Oké, okay, küldöm neki én is. Ne, meghalt Superman! És még csak, úristen, még az életereinek egy tizedét se vittük le. Na most már megvan, oké. Okay. Én meg akarom őt ölni, és szerintem ez sikerülni fog néhány halál után. De csak egyet sebzek rajta, hát ez így még nem túl jó. Akkor lehet, hogy nem fog sikerülni. Olyan erős páncélja van, srácok. Lehet, hogy kritikál hiteket kell alkalmaznom. Á, nem, nem fogom tudni megölni. Nagyon, nagyon erős és felesleges időpazarlás. Úgyhogy inkább csak elmenekülök. Gyáva nyúlként. Oké. Okay. Ah, és hűsítő víz. Ú, de jön utánam rendesen. Akkor nézzük meg az Unlucky, tehát a bal szerencsés Withert. 500... Ajaj. Na, gyere. Hát csak az volt, hogy meg túl magasan van. Ne, a falusi! Hát igen. Ó, egész sokat sebeztem rajta. 480-ra levittem az életerejét, csak folyamatosan hílelődik. Azaz. Hát igen, az volt, hogy túl magasan van, nekem meg nincs távolsági fegyverem. Hát igen. Jó, a következő Delta Herobrine. Ó, hát ő már egy kicsit gyorsabb. 5000 életer, 5080 életereje van. Úristen. Na hát ebben a modban aztán vannak jó kis boss fightok, srácok, mindenféleképpen. A következő a Delta Wither. 1000 életerő, úristen. Jó, én menekülök, srácok, tehát menekülök, de hogyha kezembe veszem ezt a... melyik volt? Nincs nálam az a... ez az? Igen. Tényleg, hát ezzel el tudtam volna menekülni. Mert ez gyorsaság effektet ad. Jó, akkor elmenekülünk tőlük. Most durva lenne, ha elkezdene rohanni felé onnan Herobrine. Jó, úgy látom, hogy az összes bosst megnéztük egyébként. És ez a Wither 2 még 10 másodpercig tart. Jó, akkor visszamegyek. Most már felesleges volt elfutni. És megnézzük még néhány falusit, nem mindegyiket láttuk. Az első az Omega kereskedő. 20 életereje van. 32 gyémántért ad egy Omega kardot, 150 sebzissel, az Istenek kardja. Iszonyatos enchantokkal. Illetve az Omega szettet is adja, 32 gyémántér darabját. Minden létező enchantból a max szinten. Úristen. Oké, okay, hát ez tényleg király. A furcsa item gyűjtögető. Szivacsért smaragd, endportálért smaragd, nyeregért smaragd, tortáért smaragd. 8 darab TNT-ért egy gyengébb Omega kard, ami 19 és felett sebez. Két Ender Chestért ugyanez,
egy lópáncélért két darab smaragdalmát. Oké. Okay. Aztán itt van a Lucky kereskedő. Vele szerintem találkoztunk, igen. És vele is találkoztunk. Ja. Oké. Okay. Hát srácok, nagyjából ennyit érdemes tudni erről a Lucky blokkról. Nagyon király volt megint csak szerintem. Ott repül egy vidőrkoponya. Ott repül meg egy másik. Szóval tényleg nagyon király volt, rengeteg egyedi drop volt benne megint csak, illetve a textúrája nekem nagyon tetszett a blokknak, tehát nagyon szép kis blokk volt. Illetve rengeteg egyedi boss fight van ebben a modban, ami mindig csak színesebbé teszi a Lucky blokkot. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszett. Hogyha valakit érdekel esetleg, hogy mi volt itt az alap Lucky blokkunkban. Rengeteg potion, oké. Okay. Ja, ezek sima bájítólok. Jól van. Hát akkor... tényleg ennyi lett volna ez a mod bemutató, köszönöm szépen a figyelmeteket. Hogyha tetszett nektek, akkor azt mindenféleképpen jelezzétek egy like-kal is, írjátok meg kommentben, valamit osszátok meg a videót ismerőseitekkel. És hogyha ti is kiszeretnétek próbálni ezt a Lucky blokkot, akkor a letöltési linket megtaláljátok a leírásban. Hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is, sziasztok!